90-es évek végén hallottam, hogy a piacon van egy nagyon jó értékesítői tréning, mivel előtte évekig kerestük a lehetőségeket, több tréninget végignézve, szkeptikusan fogadtam a hírt. Ezért, mielőtt egyetlen munkatársat is elküldtem volna, jó magam jelentkeztem Berkessy László úrnál, és egy péntek-szombat-vasárnap tartott 3 napos vezetői tréningen vettem részt, és abban a pillanatban el tudtam dönteni, hogy azonnal az összes vezetőtársamat és az újonnan belépő munkatársaknak is ez lesz a belépő. A tréningen, ami engem nagyon megfogott, a etikával kapcsolatos kérdések és a saját magam, valamint a dolgozók motiválásával kapcsolatos dolgok. Berkessy László ajánlotta, hogy nekik hasonló minőségű értékesítési tréningje is van, amit ő tart. Ekkor már kevésbé voltam szkeptikus, és jó néhány értékesítést vezető munkatársal azonnal jelentkeztünk, és elvégeztük ezt az értékesítési tréninget is. Hogy milyen jól sikerülhetett, azt hiszem egyik bizonyítéka, hogy azóta is együtt dolgozunk Berkessy Lászlóval. Tavalyi évben a cégcsoport közel 30 értékesítője vett részt az ő programjába. A többi programba aznap vagy másnap úgy érezzük, hogy sokat kaptunk, és ahogy távolodunk a programtól, egyre úgy érezzük, hogy nem kaptunk semmit, tehát nincs hozadéka. A Berkessy Laci tréningjeinél pedig, ahogy telnek a napok, hetek, hónapok, egyre jobban jönnek elő azok a dolgok, amit ő oktatott, amit próbált átültetni, és ezek közül folyamatosan épülnek be a jó magam munkájába, valamint a munkatársai munkájába is az ott hallottak. Berkessy Laci tréningjeit felelősséggel és jó szívvel ajánlom bárkinek.